Start! Ebben a pillanatban elindult a Pöstjén-díj mezőnye, Áronville vette a legjobb startot, mellé pedig odaérkezik a favorit Zolta egy szemvillanás alatt. Nagyon jól helyezkedik egyébként Violetta is, aki azért átengedte a kezdeményezést, egy startszám ide vagy oda, aztán pedig Very Nice Photo az, aki megindul és üldözőbe veszi a vezető lovat, az a Zoltát. Zolta mellett Very Nice Photo, aztán Áronville, Violetta, Apple Knight, majd pedig Zóna, illetőleg Vakjátszma követik őket, aztán kicsit lemaradva Zephyros, a mezőny végén pedig Usain Bolt színei tűnnek föl, akkor, amikor először érkeznek a tribün egyenesbe. Vezet, tehát Very Nice Photo, Very Nice Photo-tól egy két hosszra a favorit Zolta, majd pedig Áronville, külső spúron pedig nagyon szépen halad fölfele Apple Knight, és csatlakozást talál, sőt, most már az első háromba is oda tud érkezni, mögötte pedig ott versenyez Violetta mögött Zóna, hiszen a mezőny java része liba sorban versenyez, most kívülre vette hajtója Áronville, tehát ő is inkább második spúrban igyekszik majd előre fele jönni. Very Nice Photo vezet, Very Nice Photo mellé odaérkezik Apple Knight, mögöttük ott van a favorit Zolta, illetőleg Áronville, majd pedig Violetta, és egyáltalán nincsen lemaradva Zóna sem, Zónától viszont azért már jó néhány hosszra Vakjátszma, illetőleg Zephyros. Akkor, amikor az istáló egyenesbe járnak, némi nemű meglepetés, Apple Knight átveszi a vezetést. Apple Knight, tehát az, aki vezet, Apple Knight megelőzte Very Nice Photo-t, azonban a jobb esélyű lovak még hátrébb húzódnak meg, elsősorban Áronville-re, és még inkább Zoltáról van szó. Zoltát is most már külső spúrba vette hajtója, tehát a második spúrban meg fogja indítani a támadást, és Violetta is még bőven lőtávolon belül, csak úgy, mint Zóna. Akkor, amikor érkezünk az utolsó kanyar közepére, még mindig Apple Knight vezet, azonban jön Áronville. Áronville megindulni látszik, de hát Zolta is jönni tud, bár a füldugók már kihúzva füléből, de talán tud jönni itt az egyenesbe. Átvette a vezetést Áronville. Áronville hozza a mezőnyt, de roham léptekkel megindul. Zolta üldözőbe veszi, és a megindult Zóna is hatalmas befutóra lehet készülni, akkor, amikor Áronville szívósan védekezik, de megjelenik Zolta, lépésről lépésre közelít. Közben Zóna a harmadik helyen elugrotta magát, megnyerte a futamot végül Zolta, mögötte pedig Áronville tudott oda érkezni.